mai nap első megállója pedig Sarasota. Megérkeztünk a híres fehér homokos tengerpartjára, aminek a neve nem jut eszembe micsoda. Key West. Nem, ez nem Key West. Nem? Siesta Beach. Siesta Beach. Volt a Milton hurikán pár héttel ezelőtt, hát még lehet látni az utónyomait, de egyébként elég rendesen és szépen rendbe rakták. Van vagy 30 fok, nagyon szép ilyen fehér homok van egyébként. Ja. Megérkeztünk, és elkezdtünk sétálni ezen a fehér homokon. Annyira finom szemű fehér homok, hogy olyan az érzése az embernek, mintha lisztben sétálna. Így még olyan, mint így nyefeg is alá az ember lába alatt. Szinte porszerű. Az a terv a mai napra, hogy most lemegyünk a partra, megmártózunk végre a vízben, ugyanis az elmúlt közel 10 napban, 11 napban, bár sokszor voltunk part közelben, valahogy sosem úgy adódott, hogy tudtunk fürdeni. Elviekben ez az egyik legszebb strand itt Amerikában, úgyhogy ezt mindenképpen ki akartuk próbálni. Most fürcsizünk egyet, aztán utána pedig megyünk pitézni. Started from the bottom, now I'm on the rise. No more chasing dreams that they might find. I was told to follow, but I made my way. They can keep the rules, I'm here to stay. Every move I make, it's on my own. Itt vagyunk Jódörszéknál, ő itt Jódörsz néni, ő pedig az Amish családja. Már a család viszi tovább. Egyébként ez egy tipikus Amish étterem. Rendeltünk, ez a házi készítésű kuktában sült csirke, vagyis ez a csirke. Fél csirkét rendeltünk ilyet, az 21,95, illetve rendeltünk hozzá még habos krumplipürét, illetve kaptunk házi készítésű kenyeret, valami szósszal, illetve vajjal. Every move I make, it's on my own. Got no need to fit into your mold. This is how I live, no one's in control. Do it like I want, I'm unstoppable. Most végeztünk Jódörszék éttermében. Ettünk egy kuktában sült csirkét, krumplipürével, illetve kukoricával, illetve megkóstoltunk 3 különböző pitét, viszont nem biztos, hogy a legjobban jártunk a pité próbálós lehetőséggel, ugyanis $11 fizettünk 3 kicsi, picike pitéért, hogy meg tudjuk kóstolni, míg hatalmas, nagy adagok lettek volna a piték, hogyha egyesével rendeljük őket, úgyhogy ezt nem ajánlom a próbapitét, inkább érdemes megvenni több pitét külön-külön. Most pedig ugyan nem tervezett programként, de megyünk egy Nemzeti parkot meglátogatni. parkot megnézni. Szóval jelenleg még megyünk, úton vagyunk, éppen még Sarasotából megyünk kifele. Amit szerettünk volna, a lombkorona sétány, az sajnos le van zárva a Milton hurikán miatt, viszont amit csak lehet, itt lehet $6 kerül az, hogy egy autóval behajtsunk, és itt a parkon belül bárhol meg lehet állni, minden ki van táblázva egyébként, már láttunk krokodilra figyelmeztető táblát is, úgyhogy itt meg lehet állni bárhol, és Egy dolog van, bármit csinálhatsz, csak nem szabad a krokodilokat etetni, meg vigyázni kell velük, de igazából odamész és azt csinálsz, amit akarsz, mert ez egy nemzeti park. így van.
Nyilván nem lehet tüzet gyújtani, meg ilyen hasonló dolgokat, tehát természetesen nem lehet, de normális keretek között mindenki azt csinál, amit szeretne, meg lehet állni bárhol, vannak ilyen kijelölt parkolók is, illetve nem szabad zavarni természetesen az állatokat sem. Meglepően elég nagy forgalom van így a parkon belül, bicikliznek, horgásznak az emberek, kocsival mennek A-ból B-be, úgyhogy mi is ezt fogjuk tenni. Körülbelül 1 órát terveztünk arra, hogy itt körbenézzünk, és akkor utána pedig megyünk Miami-ba. Ugyanis innen még Miami az 5 óra körülbelül kocsival. Imagining worlds far away. In my head, I'm not who I seem, a different girl in the light of day. What if he rode back? What if stars aligned? What if tomorrow life turns out divine? What if... Itt andalgunk, vagyis Ádám elől vágtat, én meg csak andalgok utána. Szóval éppen Miami-ban itt a kertvárosi részen korzózunk. Szép nagy házikók, és megyünk a Rossba. Creating my own reality. Luna's lullaby. Most pedig itt vagyunk egy Ross nevezetű boltban, az a neve, hogy Ross Dress for Less, ha jól emlékszem. Igen. És itt ilyen márkás ruhákat lehet kapni olcsóban. Nem outlet, hanem csak márkás ruhákat olcsóban. Mint például Adidas sapkát. Ez Taki, és ez $37 kerül, mondjuk $65 helyett. Van Tommy Hilfiger, van még egy kis Tommy Hilfiger, illetve vannak designer táskák is, amik például itt vannak. Michael Kors táska, például ez a Michael Kors táska, ez jelenleg $99, $178 helyett. Vagy itt van mondjuk egy ilyen kis piciké Michael Kors, ez szintén le van akciózva, ez jelenleg még az árán alul is $55,99-be kerül. Egyébként eredeti áron lenne $80. Alapvetően ezek a boltok nagyon népszerűek, nagyon sokan jönnek vásárolni ilyen helyekre, úgyhogy tényleg nagyon nagy akciókat lehet találni. Én is körbenézek. I was looking outside when she caught my eye. A pretty thing moving things in the house right next to mine. Wonder what it's like to be next to you. Oh, are you busy tonight? Can I get you? Éppen úton vagyunk Little Havanába. Ott fogunk ebédelni. 28 fok van egyébként. Nagyon meleg van, de szerintem csak nekünk, a helyiek egyébként ez teljesen normálisnak tartják, hosszú nadrágba, pulcsiban mászkálnak egy csomóan. Úgyhogy de nekünk Németországhoz képest ez nagyon meleg, nem mintha nem esne jól, mert nagyon jól esik, csak hogy meleg. Szóval ez a terv, hogy elmegyünk ebédelni, és akkor ott egy kicsit körbenézzünk, így megpróbáljuk egy kicsit átélni ezt a kubai, illetve spanyol érzést, úgyhogy ez a terv első körben, aztán majd még meglátjuk, hogy merre visz ma az utunk. Give you a hand with the move. Wonder if I'm her type. Know that it's a first time. Wanna play it cool, but I can't wait too long. Crop top with your green eyes. What's under those Levi's? We ain't gotta sleep tonight if that's what... Most
megyünk ebédelni, letettük az autót, és egy kubai étterembe megyünk enni. Úgyhogy majd mutatom, hogy mi a felhozata, miket lehet ott enni. Nagyon hangosak itt a kamionok egyébként. Szóval a kis csibéket, illetve kakasogattyúkokat, akik itt szaladgálnak jobbra-balra, azokat most találkoztunk egy helyi kertősráccal, és a helyiek azt mondták, hogy ezeket, ha gondoljuk, nyugodtan el is vihetjük, mert hogy nem tartoznak senkihez sem igazából. Már nagyon éhesek vagyunk. Jelenleg 2 óra van, és csak pitét ettünk. Úgyhogy most már épp itt az ideje, hogy ebédeljünk. Can't wait too long. Crop top with your green eyes. What's under those Levi's? We ain't gotta sleep tonight if that's what you want. Ooh, I think that I'm in love, I'm in love, I'm in love with the girl next door. Never been so in love with a girl like this before. She's got no idea. Volt életed első kubai éttermje? Jó volt, vagy konyhára jellemző az, hogy nem brutálul szétfűszerezik, egyszerű ízekkel kombináltak. Én egy marhát ettem, egy lassan főtt marhát, ilyen szósza volt, nagyon-nagyon finom volt, egyébként tök ízletes, nem volt csípős. Ádám jukkát evett. Ami tápióka, csak Ázsiában tápiókának hívják, Dél-Amerikában, Latin-Amerikának jukának. Valójában egy és ugyanaz a kettő. Tényleg olyan volt, mint hogyha liszt vagy tésztacsíkokat ettünk volna. Se ízesek. Nem volt igazából a kubai konyháról, szerintem azt kell tudni, hogy nem egy túlságosan intenzív ízvilág. És elég egyszerű alapanyagokból elég egyszerű ételeket készítenek. Amit csináltak egyébként, amit ettünk, az finom volt, de mi szeretjük nagyon, hogyha egy kaja fűszeres, meg nagyon erős íze van, úgyhogy ez jó volt, de meg nagyon örülünk, hogy kipróbáltuk, de szerintem maradunk az ázsiai konyhánál. I'm haunting